March 5th, 2008. Don't seem to be coming down. It's definitely getting weird. It's been about 2 months. I think I boiled the roots right, did what it said in the book. I don't feel like I'm ever gonna come down. I seen a pile of dead bodies and it started coming to life for me. And I seen just spiders on the wall, ants were crawling around. Playing around with it is dangerous. There's an excellent chance that you could have very serious poisoning. James and his friend are truly in a world known only to them. Here you see them pass a cigarette to each other, only there is no cigarette. James' friend later smokes it and actually flicks the ashes. Again, there is nothing in his hand. James styles his hair with an imaginary comb. He beckons to friends in the room that only he can see. It's the fourth most feared botanical on this planet. Therefore, in my opinion, there's not much anything more dangerous than this plant. What can this do to you? It can kill you. 2017. április 17-én egy Flippinflop nevű felhasználó egy érdekes, ám egyben aggasztó posztot osztott meg Redditen, a Drugs nevű subredditen. Végre sikerült szereznem egy kis daturát. Mennyit kellene bevennem belőle? Hello srácok, végre szereztem daturát, hogy kipróbáljam. Holnap szabad leszek, és enyém lesz az egész ház, szóval alig várom már, hogy megtapasztalhassam ennek az érdekes növénynek a hatásait. Van körülbelül 60 magom és néhány szárított virágom és levelem. Mennyit kellene bevennem egy kellemes első triphez? Azon gondolkodtam, hogy x számú magot összetörök, majd teát készítek belőle. Megiszom a teát és elszívok mellé pár levelet, míg a tea el nem kezd hatni. Úgy 15 mag elég lenne? Források az interneten azt mondják, hogy egy normál dózis 10-20 mag, de olyat is láttam, ahol 30 feletti számokat emlegetnek. Köszi srácok! Üdvözöllek a sötét körben! A mai videóban a datura, vagy felénk elterjedtebb nevén trombitavirág vagy maszlag nevű növényről, drogról, de sokkal inkább méregről lesz szó. Fontosnak tartom azt leszögezni, hogy ez egyáltalán nem egy kezdcsináló videó, sokkal inkább azért készült el, hogy véletlenül se csináljon senki hülyeséget, főleg úgy, hogy nem is tudja, hogy pontosan mire vállalkozik. De mégis mit tud ez az ártalmatlannak tűnő növény? Mi történt Flippinfloppal? És hogyha ennyire veszélyes, akkor mégis miért legális még mindig? Ugyan nem sokan voltak a kommentelők között, akik Flippinflop elképzelését jó ötletnek vélték, valamint olyanok is próbálták lebeszélni, akik már maguk is próbálták ezt a növényt. A posztoló nem sokkal később szerkesztette bejegyzését. Szerkesztés. Lassan megittam a teát fél óra alatt, nem is volt olyan rossz az íze. Nem érzek még sokat, jelentkezem nektek úgy egy óra múlva. Ugyan valóban érkezett Flippinfloptól egy újabb komment a posztja alá. Arra 1 óra helyett 12-t kellett várni, és sokan egyáltalán nem egy ilyen update-re számítottak. Google.com, hogy normális újra, állj most! A datura delíriánsnak minősül, ami azt jelenti, hogy olyan halucinációkat vált ki a fogyasztójából, melyeket az nem tud megkülönböztetni a valóságtól. Sokan úgy gondolják, hogy a pszichedelikumok is, mint például az LSD vagy a varázsgomba is ilyen halucinációkat okoznak, azonban azok csupán csak vizuális torzulást okoznak, és a használó tudatában van vele, hogy miért történik vele mindez. Míg a datura használata után sok esetben el is felejtik, hogy egyáltalán vettek be valamit. Napjainkban a daturát egy Adam Gottlieb nevű író műve, a Legal Heist tette népszerűvé, még ha nem is feltétlen ez volt célja a könyvével. Azonban a növényt már az írt történelem előtti időkben is használták spirituális célokra Amerikában, Európában és Indiában is. A datura erőteljes és veszélyes hatásáról ismert, melyet az orvostudományban, sámáni rituálékon vagy méregként használnak. A növények erős antikolinerg anyagokat, szkopolamint, hiosciamint és atropint tartalmaznak magjaikban és virágaikban. A daturát azt teszi különösen veszélyessé, hogy a hatóereje sosem egyforma, hiszen az függ a növénynek a korától, az időjárástól és attól is, hogy hol termett. Egy rosszul adagolt dózis könnyen a kórházba, börtönbe, gyógyintézetbe, de akár még egy koporsóba is vezethet.
Az, hogy Flippin Flop ezen helyek közül melyikre került, az már valószínűleg sosem fog kiderülni. Az előző posztja után körülbelül 12 órával később egy újabb komment érkezett tőle, viszont ez nem a saját posztja alá, hanem egy egészen meglepő helyre. A gaming subredditre posztolt valaki egy videót, amin 2 mamut harcol a Totally Accurate Battle Simulatorban. Erre kommentelt Flippin Flop: kérlek, ezek a nagy kutya harcolnak, nem oké. Kommentjére rengeteg támogató válasz érkezett, és megkérték, hogy posztoljon még, azonban ez sosem történt meg. Ez volt az utolsó posztja Redditen. Fontos információ lehet, hogy Flippin Flop fiókja pont azon a napon lett létrehozva, amikor a daturás posztja is megszületett. Ez jelentheti azt is, hogy az egész csak kamu volt, de lehet, hogy direkt ezért az egy posztért hozta létre ezt a fiókot, mert nem akarta a saját publikus fiókján. Flippin Flop kommentjei lehet, hogy csak egy rossz viccnek tűnnek elsőre, de több datura használó megerősítette, hogy a növény nagy dózisú fogyasztása után hasonlóan írnak és beszélnek az emberek. Ebben a stádiumban a fogyasztó nagyon is jól tudja, mit akar írni vagy mondani, viszont képtelen megtalálni az ehhez szükséges szavakat. De ezen kívül még számtalan fizikai, kognitív és vizuális hatás is érheti az utazókat. Nagy dózisban a datura delíriuma a racionális gondolkodás teljes megszűnéséhez vezet. A használó gyakran nincs tisztában vele, hogy hol van, kivel beszélget, vagy hogy mit csinált percekkel ezelőtt, de rosszabb esetekben azzal sincs tisztában, hogy mégis jelenleg mit csinál. Beszéde érthetetlenné, elmosódottá válik, mely sok esetben teljesen lehetetlenné teszi a kommunikációt vele. Olyan tárgyakkal interaktál, melyek csupán csak a fejében léteznek, mint például ezen a videón is, a jobb oldali fiatalember egy nem létező fésűvel fésülködik, itt pedig egy nem létező cigarettát osztanak meg egymással. A cigarettára egy kicsit később visszatérünk majd. Azonban ez nem csak tárgyakra, hanem személyekre is vonatkozik. Sokszor számoltak be róla, hogy olyan emberekkel folytattak le hosszú, komplex beszélgetéseket, akik nem is voltak ott, már régen meghaltak, vagy soha nem is léteztek. Az utazás során árnyékemberekkel találkozhat a fogyasztó, melyek körülöttük leselkednek. Néha ezekkel a lényekkel is interaktálhat az egyén, de általában csak megfigyelőként vannak jelen, ezzel még ijesztőbbé téve a már amúgy is rémálomszerű élményt. Talán az egyik leggyakoribb visszatérő hatás a szem, száj és torok szárassága, melyet úgy írnak le, mintha be lenne ragadva a torkuk. Ezzel megnehezítve a nyelést, a beszédet pedig pokolian fájdalmassá téve. Továbbá jelentkezhet még több napig tartó pupillatágulás, homályos látás, ijesztően gyors szívverés, láz, valamint rángások, görcsök és remegés is. Az előbb már említettünk egy láthatatlan cigarettát. Ezeket fantom cigarettának nevezik, és egyáltalán nem ritka jelenség delíriumok hatása alatt álló személyeknél. Sokszor jelentkezik olyanoknál is, akik nem ismerik ezt a jelenséget, és olyanoknál, akik nem is dohányoztak még életükben sosem. A beszámolók közül sokan úgy írták le, hogy ezek voltak életük legjobb cigarettái. Gondolhatná az ember, hogy ez ennél szörnyűbb már nem is lehetne, viszont miután a datura hatása teljesen elmúlik, a rémálom nem mindig ér véget. Miután a növény hatása elmúlik, pár hosszú távú hatásveszélye még fennállhat. Amnézia léphet fel, és jelentkezhet az alkoholnál is előforduló memóriavesztés, melynek következtében a felhasználó nem tudja felidézni, mi történt vele, továbbá csökkent kognitív funkciókat is okozhat. Az ember akár hetekig teljesen elszakadhat a valóságtól. Gyakoriak a fogyasztás után a rémálmok, paranoia és szorongás, de előfordulhat pszichózis is. De ha tényleg ennyire veszélyes, akkor mégis miért legális? Az az igazság, hogy ez a növény szinte bárhol vadon is megterem. Az is lehet, hogy a saját kertedben is találsz belőle, de ezzel most nem ötleteket akarok adni. Betiltása szinte lehetetlen lenne. Továbbá nem is jellemző a visszaélés, hiszen aki egyszer kipróbálta, az minden bizonnyal sosem akarja újra, vagy már nem is lenne rá alkalma.
A datura jelenleg Ausztráliában, Brazíliában, Kaliforniában és az Egyesült Királyságban van tiltó listán. A világ többi részén mai napig teljesen legális. Köszönöm, hogy velem tartottatok ma. Ha tetszett a videó, akkor mindenféleképpen lájkoljátok, kommenteljetek, esetleg iratkozzatok fel. A legközelebbi találkozásig. Sziasztok!